Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Március 20-án van egy portál nap. Amikor kinyílik egy égi kapu a plejádok felé. Ez egy finom energiamező, van gyógyító hatása, segít áttenni magunkat a félelmeken, a bizonytalanságokon, és nyílik egy kapu a spirituális terület felé. Ezen az estén, este 11 órakor tartok egy szertartást, e-mailen keresztül jelentkezhetsz erre a szertartásra. Az energiai egyensúly az 4000 forint. Az, hogy mikor vannak ezek a portál napok, ezt a maják számították ki, a forrás, tehát a maja naptár, amiről naponta beszámolok a Facebook oldalon. Dendera Susanna Medici, ott található. Ebben a maja naptárban vannak hullámok, vagy rezgések. Egy hullám az 13 napig tart. Ez olyan, mint nálunk a hét. A majáknál a 13-as szám az egy misztikus szám volt, és ők úgy gondolták, ez a szám szerencsét hoz. Március 20-a, ez a portálnap a 9. hullámban van, ami eltart március 30-áig. Ez alatt az idő alatt még vannak korlátozások, nehézségek, amin most át kell tenni magunkat. Ez a nap, ez a harmadik nap ebben a 9-es hullámban, ami azt jelenti, hogy itt vannak kapcsolatok, és együtt meg lehet valósítani a terveket. Az is lehet, hogy van egy párkapcsolat, vagy egy jó kapcsolat a családban, vagy a munkahelyen, és itt lezártok valamit, vannak új ötletek, új lehetőségek, és egy új irányba tekintetek közösen. Ez a nap azt is jelentheti, hogy van egy harmadik személy, ez lehet egy segítség is, hogy valaki segít nektek, és akkor ez egy jó kapcsolat, mert kapsz egy jó tanácsot például, de ez a harmadik személy hátráltathat is. Például előfordulhat, hogy az ő ex barátnője jelentkezik, és beleavatkozik a dolgokba, vagy valaki a családban, tehát zavar benneteket, zavarja ezt a párkapcsolatot. Ebben a maja naptárban vannak szimbólumok. Ezen a napon Manik uralkodik. Manik lefordítva egy kezet jelent, és a kék színt. A kék szín az jelenti a víz elemét. Látható is a képen a kéz és a víz. A kéz megérinti a vizet. A víz eleménél mindig érzelmekről van szó. És a kéz azt jelenti, hogy most eljött annak az ideje, hogy cselekedjünk. A kék szín, a víz eleme, az érzelmek, az lehet egy belső forrás is, ami intuíciónk, hogy az helyes lenne, ha így döntenénk, amit a belső hangunk közöl velünk. A víz eleme, az érzelmek, az kihathat a párkapcsolatra is, hogy fontos lenne kimutatni az érzelmeinket, érzelmekről beszélni, vagy elfogadni az ő érzelmeit. Kéz a kézben. Ez segít abban, hogy legyen egy szép, harmonikus párkapcsolat, hiszen jelenti ezt a nyitottságot. Ez a nap, március 20-a, ez a portál nap, és ez a szertartás kihat a gyógyító erőre, arra is, hogy áttegyük magunkat a félelmeken. Itt vannak lehetőségek, ami a spirituális területet illeti,
itt le tudunk zárni valamit közösen, és akkor lesznek közös tervek, vagy egy új irány, ami megvalósítható, hiszen cselekedni fogunk, de előfordulhat az is, hogy mások, vagy egy személy beleavatkozik a dolgainkba, és ez zavar. Akkor is cselekedni kell ezeket a kapcsolatokat, ami nem túl jó, lezárni. És akkor vagy a kollégáddal, vagy a barátnőddel, vagy valakivel a családban, vagy a társaddal együtt kéz a kézben kellene cselekedni. És itt gyakran a víz eleménél intuícióról van szó, egy spirituális területről, vagy a párkapcsolatról, az érzelmekről. Ezt ki tudod mutatni, vagy el tudod fogadni. Tehát ezeknél a témáknál segít ez a szertartás. És ez volt a felvétel. Amennyiben tetszett a videó, örülnék annak, ha lájkolnád, vagy jelentkeznél a csatornámra, leírhatod a véleményedet a kommentárba. Vagy keresd meg a Facebook oldalon Dendera Medici, vagy Dendera Susanna Medici. És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!